No, sziasztok! A mai videóban egy kártyacsomagot fogunk kinyitni. Kezdjük is. Vettem ilyen izét, és akkor ezt most ki kell... Azt a milyen játékos. Azt a betyár mindenit. Ez befejeztem. Elkaptuk ezt az izét. Szerintem a többi már fos. Ja. Hát jó nagy szar. Ez is. Persze. Úgy szintén. Hát mi fos. Anyád. Anyád. Milyen kurva jó. Ezek többi felsorolom, kik ezek a áldott jó emberek, akik nem jók, ezek nem kell nekem. Fúj. Ez azt a betyár. Mi ez? Mi ez? Öcsém, mi ez? No, ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor nyomjatok rá egy lájkot, iratkozzatok fel, és április bolondjai, sziasztok!